Most erről beszélgetünk Jack Keane tábornokkal, a Fox News elemzőjével, és már 4 perc telt el a stratégiából. Nos, mondja el, mit gondol arról a lehetőségről, hogy jobb megállapodás születhet a tárgyalások kudarcát követően? Igen. Nos, mindenek előtt úgy gondolom, hogy a pillanat tökéletes, valóban, az eddig történtek alapján. Iránnak egyértelmű előnye volt, amikor lezárta a hormuzi szorost, és a kormány tűzszünetet rendelt el abban a kritikus pillanatban. Valóban a háború végét akarták, ezért tárgyalásokba kezdtünk, és egyértelműen az elnök világos és szélretörő utasításokat adott a tárgyalóinak. Mindent akart, de nem mindig kapott meg mindent. Az irániak kevéssé leptek meg engem. Úgy gondolom, hogy valójában rosszul kalkuláltak, mert szerintem túlértékelték a hormuzi szoros jelentőségét és annak ellenőrzésének átvételét. Mindannyian értjük, milyen fontos ez a régióban, és milyen hatással van a világgazdaságra. Értettem. De azt gondolták, hogy ez nagyobb hatással lesz az elnökre és a csapatára. És azt várták, hogy engedünk és engedményeket teszünk, mert azt hitték, hogy már megszereztek minket. Épp ellenkezőleg. Teljes ellenőrzésük van a szoros felett, de ez nem így volt. Tudja, az én bizalmam mindig az elnökben van. Ő a fő védelmünk itt, és nem fog rossz megállapodást kötni. Ez a valóság. Ami most előttünk áll, ahhoz ez a helyes döntés. Elvettük Irán lendületét. Ez valóban tagadhatatlan. Eljött a végrehajtás ideje. Hajók érkeznek egy csatornába, amelyen a Centricom megköveteli, hogy kommunikáljanak. Ők fogják irányítani a forgalmat a csatornában, megmondják, hová menjenek és mit tegyenek. Bárki, aki megpróbálja, látni fogja, hogy tengerészgyalogosok szállnak fel a hajókra. Ha Irán próbára akarja tenni ezt, ez fog történni. Valószínűleg nem akarják azt a megaláztatást, hogy tengerészgyalogosokat lássanak a nemzetközi tévében, amint felszállnak a hajójukra az olajukkal. Lehet, hogy nem az ő zászlós hajójuk, de a rakomány az övék. Irán azzal is fenyegetőzik, hogy más kikötői létesítményeket is megsemmisít. Természetesen, vagy megszüntetni az olajkitermelést az öbölben és a gáztermelési kapacitást Katarban. Vagy egyszerűen csak kivárhatnak, és egy kicsit várhatnak, hogy lássák, mi lesz az Egyesült Államokkal, abban bízva, hogy végül engedni fognak. Végül is az olaj nem áramlik úgy, ahogy kellene. De ne feledje, itt a biztonsági szelep a következő. Ami jelenleg érvényben van, az az, hogy az Egyesült Államok engedélyezi az olaj tranzitját olyan országokba, amelyeknek nem iráni kikötőik vannak. Még kérdéses, hogy ezek a hajók továbbra is közlekedni fognak-e, mert úgy vélik, hogy Irán beavatkozhat ebbe. Tehát ennek a második része, amiről még nem sokat beszéltünk, az a blokád. Ez az első rész. De mindenképpen úgy gondoljuk, hogy biztosítanunk kell, hogy a szorosok nyitva és szabadon átjárhatók legyenek. És ez egy újabb műveletet fog igényelni a központi parancsnokság részéről. Ők nyilvánvalóan már elindították ezt a műveletet, ahogy említette, néhány romboló küldésével. És vannak víz alatti drónjaink is, amelyek olyan aknákat keresnek, amelyeket az irániak nem követnek nyomon. Tehát aknamentesítést kell végeznünk, és biztosítanunk kell az összes többi hajó áthaladását. És ez vele tartozik a védelmi költségvetésbe. Amikor Reagan 88-ban szembeszállt az irániakkal, mert akadályozták az olajszállítást a térségben, 2-szer annyi hajója volt, mint amennyi ma van az Egyesült Államok haditengerészetének. Ma kevesebb, mint 300 hajónk van. Akkoriban közel 600 hajónk volt. Obama költségvetési megszorításai és a háborúk vezettek ide minket. Trump védelmi költségvetése létfontosságú. A hadsereg létszáma a második világháború óta most a legalacsonyabb, a légierő pedig 40 éve nem volt ilyen gyenge. Ez elengedhetetlen lesz, de ez egyértelmű példa arra, hogy miért van szükség nagyobb haditengerészetre. Emlékezzen a 2 célra, a hormuzi szorosra és a nukleáris programra. Ezek a prioritások. Tábornok, kíváncsi vagyok, mi lesz Irán lépése? Mert ha ők tüzet nyitnak, visszatérünk a háborúba, mielőtt lemegy a nap itt, New Yorkban. Igen, ezt biztosan megértik. Biztos vagyok benne. Úgy gondolom, hogy előttünk az a taktika,
hogy hagyjuk a tűzszünetet a végéig tartani, ha az irániak vissza akarnak jönni és tovább tárgyalni, ami elég valószínű. Úgy értem, most már tudják, mennyire határozottak az amerikaiak az álláspontjukban, és talán hajlandóak lesznek néhány engedményt tenni, amit korábban nem voltak hajlandók megtenni. És ahogy már többször is mondtam itt, Bill, még akkor is, ha ilyen engedményeket tesznek, teljesen szkeptikusnak kell lenned velük kapcsolatban. Mert nagy valószínűséggel ez csak egy elhalasztott tűzszünet lesz, ami az ő érdekük, és biztosan nem a miénk. Igen, az irániak tudják, hogy vissza fogunk térni a harci műveletekhez. De higgy el, szerintem amint véget ér a tűzszünet, mindenképpen vissza kell térnünk a harci műveletekhez. Úgy értem, Cooper parancsnok a központi parancsnokság élén, és Zamir az izraeli védelmi erők élén, mindkettőjüknek még majdnem 2 hétre elegendő célpontjuk maradt, amelyeket ki kellett iktatniuk. Ez azt mutatja, hogy még mindig van valami odakint, és szerintem mennünk kell, és be kell fejeznünk a munkát. Ha van néhány, akkor vannak nagyon kritikus célpontok, és ha valami korlátozottat akarunk tenni, akkor ez abszolút elengedhetetlen. De én úgy gondolom, hogy ezeknek a parancsnokoknak kell vezetniük, és biztos vagyok benne, hogy ezt meg is fogják tenni. Ők majd elmondják Netanyahu miniszterelnöknek és Trump elnöknek is, hogy mi az, ami még hátra van, mik a feladatok előttünk, és ezek a döntések ennek megfelelően fognak megszületni. Köszönöm, Kenny tábornok, köszönöm. Ahogy elkezdjük ezt a körülbelül 10 perces blokkot, nagyszerű, hogy itt van velünk ma reggel. Köszönöm. Köszönöm. Köszönöm, uram! Üdvözöljük újra Amerikában, itt vagyunk a szakértők szakértőjével, a nyugalmazott 4 csillagos tábornokkal, Jack Keane-nel. Tábornok úr, tudjuk, hogy az irániak nem voltak érdekeltek a megállapodásban. Tudjuk, hogy az Egyesült Államok elnökének több vörös vonala is volt, és ezek nagyon-nagyon fontos vörös vonalak voltak, amelyeket már a kezdetektől lefektetett. Tehát eljutnak ehhez a tárgyaláshoz, és nem úgy tűnik, hogy azzal a szándékkal érkeztek volna, hogy engedményeket tegyenek. Mit gondol erről az egészről? Nos, szerintem valószínűleg azzal a gondolattal érkeztek, hogy a hormuzi szorosban lévő nyomás miatt mi majd teszünk néhány engedményt, és valamennyire engedünk az akaratuknak. Szerintem elég naívak. Nem ez az első alkalom. Tudja, hogy rosszul mérik fel az amerikaiak elszántságát és határozottságát. Különösen, amikor erről az elnökről van szó, aki korábban sem tűrte el tőlük a pimasságot. Szóval nem vagyunk meglepve. Ők talán egy kicsit meglepődtek. És nézd, véget kell vetnünk ennek a Galiba-féle fikciónak. A külügyminiszter és mások, akikkel most foglalkozunk, nem ugyanolyanok, mint a korábbi vezetők. Úgy értem világosan. A többi vezető is idővel kormányzott, de mindegyikük ugyanolyan. Ez a valóság. Galibaf és az a fickó, aki az afgán iszlám forradalmi gárdát vezeti, Ahmad Vahid, mindketten ugyanolyanok. Ők radikálisak, elméletiek, zsarnokiak, brutális szabálytisztelők, ilyenek ők. És ez a fickó Galibaf, tudod, ki volt a legjobb barátja gyerekkorában? Qasem Szolejmáni. És együtt léptek be az iráni forradalmi gárdába, és segítették egymást a karrierjük során egészen addig, amíg Qasem Szolejmánit ki nem iktatta a Trump kormány. Szóval nem kellene annyira meglepődnünk, tudod? Nem fogadják el a megállapodást, mert kemény vonalasak, és azt várják, hogy feladjuk, de nem fogjuk feladni. És a jó hír az, hogy tisztelem az ottani tárgyalókat, de a legfőbb támaszunk Trump elnök, akivel biztos vagyok benne, hogy beszéltek, és ő nem fog elfogadni egy rossz megállapodást ezektől a fickóktól. Szóval egyértelműen a fő téma a nukleáris kérdés volt. Nem dúsítasz uránt. Add át az összes dúsított uránt, amit van. Add át nekünk, vagy valaki másnak. És lesznek ellenőrök, akik ellenőrzik az elszállítást. Minden nukleáris létesítményedet, néhányat már lebombáztunk. Értsd meg ezt, Mark. De minden olyan nukleáris műveletet, ami még megvan, le kell szerelni, és ezt ellenőrizni kell. Ez tehát nem lehet csak úgy kijelentve abban a megállapodásban. Számunkra, de kizárólag a tárgyalóasztalon az ellenőrzések vannak. Bármikor, bárhol. És miért?
mert ezekben a fickókban nem lehet megbízni. Úgy értem, hazudnak és csalnak. Ez egyszerűen a valóság. Az is szóba került, hogy nektek meg kellene állapodnotok, hogy béke legyen a térségben az arab szövetségesekkel és velünk. De ez az út ehhez. És ti többé nem fogjátok támogatni a képviselőiteket. Mi vezetett el minket idáig? Az izraeliekkel és az amerikaiakkal. A 12 napos háború után a hírszerzés feltárta, hogy az irániak visszatértek a maximalista céljaikhoz. Ez a Midnight Hammer hadművelet után történt, ami szinte teljesen megbénította az atomprogramjukat. Mit jelent ez? Fokozták a föld alatti balisztikus rakéták építését Kína segítségével, riasztó sebességgel. A hírszerzés riadót fújt, felhívva Netanyahu és az elnökünk figyelmét is. Elkezdtek már pénzt csatornázni proxy hálózatokon keresztül, több $100 millió. Ezt megváltoztatták. Melyik központi bankokat használták? Isztambulon keresztül vitték át a pénzt utolsó tranzitpontként. Tehát a proxyk támogatása és az elszántságuk, hogy ezeket a proxikat Izrael államának elpusztítására használják, nem változott. Egyáltalán nem. És meghozták a döntést, hogy újraindítják a nukleáris programot, de még nem döntöttek a végrehajtásáról, mert jól tudták, hogy mindent figyelünk. Azonban az elkötelezettség a program újraindítása mellett megszületett. És mindezt összevetve, valamint a drónfejlesztés jelentős növekedésével, nagyon jól tudtuk, hogy csak időkérdése, amíg a rezsim nukleáris fegyverképességre tesz szert, és hagyományos eszközeivel destabilizálja a régiót, ahogy azt már korábban is tette. Tehát a miniszterelnök és az elnökünk világos álláspontja együtt azt mondta, elég, valóban elég. Fel kell lépnünk ellene, és végleg egyszer mindenkorra meg kell állítanunk. És most itt tartunk.